Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy király, s annak egy gyönyörű felesége, és még gyönyörűbb leánya. A szépséget alabástrom színű sejmes bőre miatt hófehérkének hívták, aki éppen olyan szép volt, mint amilyen jó. Hosszú fekete haj, és sugár ez a csaj, túlságosan hívtott, a lóvéja meg ista. Sajnos a király boldogsága nem tartott sokáig, mert a királynő hirtelen meghalt. Sírt a király, sírt a királylány, sírt az egész palota. De a király hamar megvigasztalódott. A Tinderen megismerte a szomszéd király 13. kissé gyári hibás leányát. Addig messengereztek, addig-addig cseteltek, míg szerelmük révbe nem ért. Azonban csak a király volt boldog, a kedves kis királylány nem. Az új királynő ugyanis hamar kimutatta a foga fehérjét. Ne gondold, ne, hogy tiéd a világ. Királynő nagyon hiú volt, irigyelte hófehérke szépségét. Tudta, az évek nem múltak el rajta nyomtalanul, pedig a glamour napokon minden kuponon ránctalanító krémet vásárolt magának, amikor csak tehette, rosszul bánt hófehérkével. Megüssem, vagy ne üssem, azon tűnődtem. Egy nagy pofon, nem volna semmit sem. De nem szeretsz, én nem szeretlek téged. Érzés nélkül múlnak el az évek. Mivel két dudás nem fér meg egy csárdában, a gonosz mostoha elhatározta, hogy elteszi hófehér két lábalól. Magához hivatta az udvari vadászt. Kérte, hogy vigye ki hófehérkét az erdőbe, de arra mindenképpen figyeljen, hogy... Bármi sötét lesz, bármi sötét lesz, bármi sötét lesz, ne lássa senki meg! Kicsi, gyere velem rózsát szedni, amíg el nem megy a nyár, addig kell az ilyet elvégezni, míg virul a tár. A csatát én nyertem, az a-a-a-a-a-a-a-t való, az most
kecske, mikor megsejtette, hogy mire készül a vadász, könyörgőre fogta. Légy jó kicsit hozzám, engedd, hogy menjen, ne menjen! Nézd meg, nekem is fáj, de el kell most mennem, ne menjen! A vadász végül megsajnálta hófehérkét, nem ölte meg. A Temuról gyorsan rendelt egy műszívet, s azt adta át a gonosz mostohának. Hófehérke pedig az erdőbe menekült. Erdő közepében járok, egyszer majd rád találok. Csillagom vezet, én utánad megyek. Erdő közepében járok, egyszer majd rád találok. Csillagom vezet, én utánad megyek. A csillag egy apró kis kunyhóhoz vezette. Nem tudta, hogy ez a hét törpe otthona, akik épp a bányában dolgoztak. Mivel senkit nem látott, bemerészkedett. A fáradtság hamar ágynak döntötte. Közben besötétedett, és a házikó tulajdonosai hazafelé készülődtek. Hogy a házikó ajtaja tárva nyitva van. Óvatosan bementek, s látták, odabent egy bomba nő alszik ágyacskájukban. Sexy lady, oh lady, oh lady. Ennek a lánynak párja nincs jó, az ilyen lánytól drága kincsó. Jó, ha van, de jobb, ha nincs jó. Nagyon megtetszett Hófehérke. Miután megismerték szomorú történetét, befogadták, s felajánlották neki szolgáltatásaikat. Itt élhetsz köztünk, ha akarod, ide befogadunk. Fenntartjuk a helyet, ha akarod, itt együtt vagyunk. Csapra vertek egy hordót, és hatalmas házi bulit kerekítettek Attilával. Open Gangnam Style! Gangnam Style! Op, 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 op! Open Gangnam Style! Gangnam Style! Op, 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 op! Open Gangnam Style! Hey, sexy lady! Op, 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 op! Open Gangnam Style! Hey! Mindenkit megviselt a buli. Először a törpék aludtak el. Hófehérke gondosan betakart mindenkit. Könnyű álmot hozzon az én, altast el hűs dunai szél. Aludj el, kis ember, aludj el. Álmodj hintát homokozó, álmodj réteg kis patak. Hófehérke is ágynak esett. Álmodj!
bocs, királylány. Ahogy a mesében oly békén, álmodj, királylány. Az is álom volt, hogy éltél. Beköszöntött a reggel a törpék házában. A törpék felsorakoztak, Hófehérke a NAV felé bejelentette alkalmi munkavállalásukat, s útnak indította őket. Mindenki búcsúcsókot kapott a homlokára az új lakótársoktól. Kuka, mondom, a homlokára. Meghajtotta Kuka Hófehérkét, mint Zinger a varrógépet. Na, ez a hét is gyorsan elment, állapította meg Hófehérke. 16 tonna fekete szék, 16 tonna traxék, mennyi a bér, meghalni kéne. Nem lehet, a vállalat nem engedi a lelkemet. A gyönyörű királylány először idegenül érezte magát új otthonában, de hamarosan beletanult a takarító női szerepbe. Takarító nő, mindenhol kitakarító, mert ő egy szuperhumán, egy szupernő. Szupernek teremtette a teremtő, mert nem mindenki képes arra, amit ő csinál. Kefét fog a kezébe, és sikasikál, és a csillog utána a padló. Tudod, hogy ott jár ki? A takarító nő, takarító nő, takarító nő. Közben a palotában a királyné nyugodt lelkiismerettel cicomászkodott. Most is, mint minden reggel, megkérdezte igazmondó tükrétől, ki a legszebb a kócerájban. Elolvasta Facebookon a tükörhíreket, ahol megdöbbenve olvasta, hogy Hófehérke él az erdőben 7 férfival. Egy tükört mond meg bátran, ki a legszebb a világban. Egy tükört összetör. Szép vagy szép vagy, rúgboszorka, de nem olyan szép, mint Hófehérke. Szép ugye a vimbanya, alig van ki 2 foga. Ezt a verseny bizony, a kis csaj nyerte. A tükör elárulta, hogy Hófehérke él, s azt is elmondta neki, hol rejtőzködik. Megadta a GPS koordinátáit a törpék házához. Valahol egy lány Hófehérben jár, ő a legszebb messze földön. A gonosz királynő nagyon mérges lett. Azonnal hozzálátott a bosszú forralásához. Nem hiába követte TikTokon a Hogyan csinálj mérget kihívást. Elkészítette a főzetet, és rút banyává változott. Azután elkészítette a mérgezett almát is. Oh,
Felől nagy vihar közeledett. Meg 100 métert a célig. Érkezés a célhoz. A bosszú szomjas büdös banya odaérvén a kéróhoz bekopogott az ajtaján. Meglátta a szorgoskodó hófehérkét, s mézes, mázos hangon megkérdezte. Honkis kócos, hol van a mamát? Honkis kócos, hol van a mamát? Hófehérke nagyon megörült a látogatónak, mert eddig nagyon egyedül érezte magát. Ó, mama, hogy kérlek téged, járj velem egy rock and roll. Ó, mama, most hagyd a főzést, a rádióban Rocky szól. Mutasd meg, hogy jártátok, gyere velem, táncolj velem. Mindketten nagyon kifulladtak, és az öreg asszony javasolta, hogy a vércukorszint emelése érdekében egyenek valamit. Az öreg anyónak álcázott gonosz mostoha megkínálta hófehérkét egy ciánkálés almával. Teledumálta a fejét, hogy kapja be az almát, s minden kívánsága valóra válik. A naív hófehérke kezébe vette az almát, és beleharapott. Almát eszem, ropog a fogam alatt, nem jöttél el, neked egy sem marad. Érezte itt a vég, Isten veled, te kis tanya, megmérgezett a vén banya, mondta hófehérke elcsukló hangon. Kicsikét szűk a világ nekem, keresem benne még a helyem. Nem látom tisztán a holnapot, lehet, hogy ebbe én ma még belehallok. És úgy is lett. Eközben beesteledett, a törpék mit sem sejtve jöttek hazafelé. A munkának vége, kijössz a gyárból egy vodkától. Erős vagy és bátor, egy részeg fazon, kezed után nyúl. Nem tudod miért, te jól belerúgsz, mert elfogyott a türelmed már, pedig szabad a csók, szabad a tánc. 100 éve Párizsban az volt a jó, a kommun ezért kötelet adott. 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. A kocsmában ott van a nagy élet, stompolnak az agyak, élesek a kések. Hamarosan felfedezték újdonsült lakótársuk tetemét. Egyszerűen képtelenek voltak elhinni, hogy meghalt. Ríttak, mint az áporeső. Most múlik pontosan, engedem, hadd menjen. Szaladjon kifelé, belőlem gondoltam egyetlen. Nem vagy itt jó helyen, nem vagy való nekem. Villámlik, menj dörög, ez tényleg szerelem.
Szomorú vagyok, szomorúnak kell lennem. Szomorú vagyok, a nevet és a fegyverem. Szomorú vagyok, mert fáj a szívem. Úgy fáj, úgy fáj. A törpék éjjel-nappal virasztottak az üvegkoporsó mellett. A szomszéd király, szemrevaló fia, meglátta instán a törpök képeit, és azonnal keresésükre indult. Én vagyok itt, fel a numera király, numera király, numera király. Húzz el így, mert nekem bedumálj. Én vagyok a sztár, bár fájjáj. Itt van újra a numera király, numera király, numera király. Húzz egy számot, baby, ne dumálj. Húzz egy számot, sorba fájjáj. A királyfi azonnal beleszeretett a halott királylányba. Felemelte az üvegkoporsó fedelét, ekkor hirtelen hófehérke pupillái kitágultak, s a csók megtörte a rúd banya átkát. Megláttam, mondom, úristen, ki ez a lány, ki ez a lány? A szerelem beteljesült. Szia, hello, látjuk össze, mint két kicsi legó. Oh, na figyelj már, mondom, mi a szitu, te lány, én meg fiú, na nézó, nézó, nézó. A gonosz királynő ezt látva nem bírta tovább. Szélütéssel egybekötött szívinfarktust kapott. Nem voltak elszövőket, tudhatunk, hogy szálljunk. Most már semmi akadálya nem volt a törpék, hófehérke és a királyfi boldogságának. A szerelem beteljesült, s Isten színe előtt házasságot kötöttek. Szívből szeretni híven, nincs szer égnie tűzben, együtt repülni fel, hogy lelkünk kevésbé féljen. Szívből szeretnék annyi, értem mindent feladni, és tenni, fenn sólyom szerjön szállni, áldást találni. Az én babám, az én babám, a legszebbik kincsem, mert a nézését, meg a járását, meg a csípőjének a ringását. 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám, mert a nézését, meg a járását, meg a csípőjének a ringását. 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. Lagolok valami utcán, fényhez megy a falu legszebb lánya. Hivatalos vagyok oda én is, nem mennék el, ha 100-szor üzennél is. Hivatalos vagyok oda én is, nem mennék el, ha 100-szor üzennél. Vége van már a lakodalomnak, nagy bánok a fama megy a szonynak. Forgatja a karika gyűrűjét, sajnálja a régi szeretőjét. Forgatja a karika gyűrűjét, sajnálja a régi szeretőjét. Ha
sofőr, ekket a liga, a jó kedvünkkel szálljon a dal, a többi nem is számít, ja, ta, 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 ta. Ha este két fejlóval megyünk haza, mert berúgott a sofőr, ekket a liga, a jó kedvünkkel szálljon a dal, a többi nem is számít, ja, ta, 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 ta. Erről szólt ez a kis mese, hogyan lett Hófehérke a királyfi kedvese. Ma is élnek, ha... meg... nem...